Sziasztok! A csodálatos Bangkok után átrepültünk a Bangkok Airlines gépével Bangkokból Koh Samoira, és a következő 9 napunkat ezen a szigeten fogjuk tölteni, amit én már nagyon vártam. Ebben a videóban a Koh Samui első részét láthatjátok, amiben az első 4 napot mutatjuk be, hogy ott miket csináltunk és miket ajánlunk nektek. Kérlek, tartsatok velünk! És hogy mi is ez a Koh Samui, és hogy hol van? Hát Koh Samui Tájföld második legnagyobb szigete, gyönyörű kristálytiszta vízével, trópusi dzsungelejével és pálmafás strandjaival vált népszerűvé, és ezért évente több millióan látogatják meg ezt a szigetet, ami a Táj-öbölben található. A következő 9 napunkat a Weekender Resort nevű hotelben fogjuk eltölteni, ami a Lamai Beach-en található, ami a Chavang Beach-nél kicsikét családiasabb, nyugodtabb, de ugyanúgy található éjszakai piac a környéken. Ez a hotel közvetlen tengerparti, és a medence és az étterem is lent van a tengerparton, és a hotelnak a többi része pedig egy olyan 50 méterre egy gyönyörű, trópusi növényekkel beültetett részen található. Itt már láthatjátok az első reggelinket az étteremben közvetlen a parton töltöttük, és első nap révén egy kicsikét körbe szagláztuk, megnéztük milyen is ez a környék. A hotel gyönyörű, a környező medencék, több medence is van, ezek is iszonyat gyönyörűek, gyönyörű pálmafák vannak, minden virágzik, minden illatos, úgyhogy mi nagyon szeretjük, nagyon kedves a személyzet, és már egy kicsikét zavaróan kedves is, hiszen egy ilyen kis 40 kilós tájlány akarta felvinni az én 25 kilós bőröndömet, úgyhogy ez már szerintem egy kicsikét túl kedves, de viszont tényleg tisztaság van, teljesen rendezett minden, és a reggeli is nagyon-nagyon jó volt. Ezt a hotelt is az agoda.com-on foglaltam le, teljesen rendben volt,
előtte egy héttel kellett csak kifizetni, és egy éjszakára így csúcs szezonban ilyen 30 000 forint körül jön ki 2 főnek reggelivel, ami fontos volt nekem, hogy közvetlen tengerparti legyen szép medencéje, tengerparti étterme legyen, és viszonylag jókat írjanak róla, bár itt is voltak negatív kommentek, de ennek ellenére szerintem ez egy tökéletes választás, hogyha valaki ide akar jönni Koh Samuira. Hát ami még fontos volt az az, hogy közel legyen az éjszakai piac, ugyanis amikor lemegy a nap, az ember szereti eltölteni még egy kicsit ilyen kis csavargásokkal, úgyhogy így szerencsénk volt, mert ez a hotelhez körülbelül 300 méterre volt egy-egy piac, az egyik jobbra, a másik balra, úgyhogy váltogatva látogattuk őket minden este. Hát így az első napon, hogy megismertük a hotelt és környékét, fürödtünk a tengerben. A tengervize ilyen 31 fokos volt körülbelül, és kint a hőmérséklet pedig így ilyen 33-34 fok, úgyhogy így tökéletes januári idő. Otthon láttuk, hogy egy ilyen -12 fok is volt éjszaka. Első nap kaptunk egy fülest, hogy van a Nanatam nevű étterem, és ezt érdemes megnézni itt Koh Samuin, mert állítólag nagyon jó értékelései vannak, nagyon sokan látogatják, és nagyon finom ételeket főznek. Hát így is tettünk, úgyhogy megkerestük. Itt az ételek, italok ára egy nagyon picit magasabb volt, mint az éjszakai piacokon, viszont hát azért ez mégiscsak egy étterem. Elég szépen tálaltak, én például rendeltem egy ilyen ananászban sült rist garnélarákokkal, zöldségekkel, a Tüncin pedig evett egy ilyen green curry levest, ami az egyik személyes kedvence lett. Majd közben azért este ellátogattunk az éjszakai piac felé is, ugye ez azért minden este egy jó kis program, itt rengeteg ember találkozik, gyűlik össze, itt vannak ingyenes koncertek általában, és itt az ételek, italok, desszertek, gyümölcsök, minden nagyon-nagyon olcsó, még magyar viszonylatokhoz képest is legalább féláron van minden. Úgyhogy jó volt egy kicsikét érezni, hogy azért a magyar forintunk azért itt ér valamit, bár mint forint úgy nem, de átváltva úgy már igen. Közben találtunk itt egy szimpatikus kis büfét, falatozót, éttermet, ahol még belénk tudtak tömni egy kis pad thait, ami egy nagy szerelem lett nekünk itt Tájföldön, azt többször is megkóstoltuk, és ittunk hozzá egy kókuszt. És hogy még ezt lefolytsuk egy kicsi kalóriával, és legyen bennünk még egy kis szénhidrát, hogy biztos pörögjünk egész éjjel, ezért még ettünk egy ilyen banánrotit, ami egy ilyen hasonló a palacsinta tésztához, de ezt inkább így megsütik ilyen vaslapon, egy kis mogyoróvajjal, megtöltik banánnal, és nutellát kennek a tetejére, majd így felszelezelik és ilyen kis kockákra. Raknak hozzá egy kis pálcikát, aztán tessék egyet fiam a kalóriákat, úgyhogy egy ilyet még betoltunk. Átmentünk a másik piacra is, ahol az inkább ilyen halas piac, ott mindenfajta dolgot, ilyen cápákat lehet enni, homárt, meg egyéb ilyen kagylókat, meg mindenféle tengeri dolgot. Tájföldről azt kell tudni, hogy mindenhol fűbolt van, minden harmadik ház legalább kannabiszbolt. Van mindenfajta kiszerelésben, zselésítve, süteménybe, koktélban, mindenben, és alkoholt igazából sokszor nem lehet venni. Úgy van, hogy 11 és 15 óra között kapsz, meg este tudsz még venni, vagyis hát így le vannak húzva ilyen redőnyök a 7-Elevenben, például a hűtőben, és akkor nem tudsz hozzáférni az alkoholokhoz. Viszont füvezni pedig non-stop lehet éjjel-nappal, és a tájuknak egy kicsit furcsa is volt ez, kérdezték, hogy Magyarországon ez hogy megy, mondtuk, hogy nálunk illegális a fű, viszont az alkoholt azt non-stop lehet inni. Közben elérkeztünk a második napunkhoz, itt egy nagy pihenést követően megreggeliztünk, volt egy madárka is a vendégünk, és elindultunk ezt a Lamai Beach-et végig megnézni, ugyanis ez egy 4 km hosszú homokos tengerpart, úgyhogy itt van idő sétálni, és esetleg egy jobb pozíciót keresni a napozásra, fürdésre. Úgyhogy így tettünk, elindultunk,
és tervben volt, hogy egy pár képet készítünk. Na itt ezen a pozíción kezdtük el a fotózgatást, itt csináltunk egy pár képet, amit a végén majd megmutatunk nektek. Azt még hozzá kell tennem megjegyzésnek, hogy igazából senki nem mondta az interneten, rengeteg tájföldes, koszamui és egyéb videókat néztem, hogy azért ez a Lamai Beach és a Chaveng Beach, tehát ez a keleti oldala a szigetnek, ez szelesebb. Ami nem baj, mert frissítő, viszont így a hullámok sokkal nagyobbak, mint a többi részén a szigetnek, hogyha az északi vagy a nyugati oldalra mennétek, ott meg teljesen hullámmentes az egész. Úgyhogy itt többször volt olyan, hogy elég magas hullámok miatt átmentünk inkább egyéb strandokra, öblökbe, ahol kicsit védettebb volt és nem voltak ekkora hullámok. Közben néztem a Google Maps-et, és láttam, hogy itt van a Lamai Beach végében ez az úgynevezett Hinta és Hinjai, ami annyit tesz, hogy nagypapa és nagymama sziklák, úgyhogy úgy gondoltuk, hogy ezt most megnézzük. Úgyhogy elmentünk ide, elsétáltunk. Először is ugye olyan forróság volt, hogy muszáj volt inni egy ilyen jeges smoothie-t mangóból, ami isteni finom, az egyik kedvencünk volt. És utána megnéztük ezt a nagypapa nagymama sziklát. Hát igazából nagymama szikla az egy rés, stílusosan, azt nem nagyon találtuk. Viszont a nagypapa sziklát azt szerintem ti is észre fogjátok venni, hogy melyik lehet az. Igen. Az ott az égnek álló. Mikor kipoénkodtuk nagypapa pöcsén magunkat, így elindultunk tovább sétálgatva, itt gyönyörű kábel rengetegek vezették az utunkat, el sem lehet tévedni, csak követni kell a kábeleket, és láttam, hogy itt még van a közelben egy ilyen piros templom nevű hely, hát gondoltuk, hogy megnézzük, és hát jó döntés volt, mert ilyet mi még nem láttunk. Ez a templom, ez kívül belül piros. Minden része, egy pici arany még van benne, de 99%-ban ez egy piros templom kívülbelül, úgyhogy ezt ajánlom nektek, ez teljesen ingyenes, be lehet jönni, adományokat szívesen fogadnak, és itt van az oldalában egy ilyen kisebb ilyen kilátóterasz, a tengerre gyönyörű kilátás van, és le lehet menni egy szép lépcsőn, ami ilyen kígyókkal van oldalt díszítve. Itt most egy kicsikét csendben maradtam, mert itt a kis kedvenc madarunknak volt a hangja éppen. Erre ébredtünk minden reggel 5 órakor, imádtuk ezt a madarat, érdekes hangja van, ilyet még nem hallottunk sehol. A hotelbe visszaérve, ugye január 21-e van a szülinapom, azt láttuk, hogy feldíszítették nekünk a szobát, és még kis tortát is raktak, pálmalevélből kivágták, hogy Happy Birthday, virágokkal törölközőt hajtottak, minden úgy, hogy ez egy nagyon-nagyon cuki dolog volt, és közben elérkezett megint az este, úgyhogy irány az éjszakai piac, hova máshova, mint enni, inni, desszertezni, hát hogy dagadjunk meg. Szülinapom alkalmából itt betértünk az egyik kis családi vendéglőbe, ahol lettünk ilyen homárkákat, meg halucikat, meg mindenféle finom dolgot, kis garnélarákokat, meg mindenfajta salátával. Sörözgettünk itt az újdonsült ismerőseinkkel, és itt ért egy kis meglepetés is minket, ugyanis
A személyzet megtudta, hogy én ma vagyok 50 éves, úgyhogy kijöttek, és az egész család felköszöntött engem, ami nagyon-nagyon jól esett, és egy kicsikét el is érzékenyültünk tőle, úgyhogy törölgettük a könnyeinket, utána erre nem is számítottunk, de hát itt Tájföldön nagyon-nagyon-nagyon kedvesek az emberek, itt szóval ez egyszerűen hihetetlen. Enjoy your cake. Thank you. Ooh, I'm crying. Kapja a gyertyát. A következő napra pedig megvettünk egy taxist a taxiával. Igazából lefoglaltuk őt egy egész napra. Látható, hogy nagyon izgatottan vezet, előre-hátra dűlöngél, és azt mondta, hogy megmutatja nekünk Koszamait, meg egy-két jó dolgot itt, úgyhogy egy helyi szakemberre bíztuk magunkat, és beültünk a kis taxiába, és elvitt minket. Megnéztük a kis szigetet. A taxisunk az első megállónál lepasszolt minket, ami az Overlapstone-nak a parkolója. Az Overlapstone az fönt a hegyen több ilyen kilátópont, mesterséges és természetes kilátópontok, és ide ennek a bejáratához ilyen ingyenes terepjáró platós kis autókkal lehet felmenni, ahova felülünk 8-10, és amikor megvan a létszám, akkor felvisznek minket a bejárathoz. És fent pedig több ilyen kilátóponton lehet fotózkodni, van fönt egy étterem is, úgyhogy ezt indultunk el itt a meredek földúton felfelé a trópusi esőerdőkben, hogy megnézzük. Egy 10-15 perces gerinctorna után a jeepekkel vagy a terepjárókkal felértünk a bejárathoz, és egy 200 batos, ami 2200 forintos belépő után már élvezhettük is a környezetet, és fentről csodálhattuk Koszamainak a tengerpartjait, gyönyörű kilátópontokkal és fotószpottokkal, úgyhogy itt eltöltöttünk több időt. Van fönt egy étterem is, hogyha valakinek sok ideje van, akkor ezt egy hosszabb programnak is meg lehet tervezni. Mi itt körülbelül egy órát voltunk, körbejártunk mindent, fotózkodtunk és videóztunk. A fotókat a végén pedig becsatolom nektek. Itt viszont már látszódott, hogy jön egy nagyobb esőfelhő, és ebből esni fog, úgyhogy fogtuk magunkat és visszaindultunk a parkolóba, a taxinkhoz, és hát el is kezdett esni az eső, úgyhogy ezt itt pont megúsztuk, mert amíg leértünk, addigra el is állt az eső. Úgyhogy mindig ilyen szerencsénk van, hogy valahol éppen bent vagyunk, amikor esik itt egy ilyen negyed órát az eső, pedig ez a száraz évszak, amiben jöttünk. De azért ilyenkor is előfordulhat egy 10-15 perces esőzés.
taxihoz visszaérve beültünk, és elindultunk a következő megállóhelyünkre. A furcsa, én bal oldalt elől ültem, és nincsen ugye kormány az ember előtt, és úgy kicsit ilyen furcsának tűnik, hogy jobb oldalt van és bal oldalt vezetünk. Megérkeztünk a Namuang vízeséshez, aminek a bejáratánál ilyen elefántocskákat lehet etetgetni, meg gondolom, hogy lehetett volna velük lovagolni, meg be lehet menni fürdetni, de nekünk így ilyen, ez egy hosszabb program, úgyhogy mi ezt nem vállaltuk be. Mi elmentünk inkább csak a vízeséshez, és ott szerettünk volna egy jót fürdeni, mert állítólag itt lehet. Egy ilyen rövidebb dzsungeltúra után megérkeztünk a vízeséshez, ami elég magas volt, szerintem egy ilyen 20-30 méter biztos volt a vízesés, és láttuk, hogy lehet benne fürdeni, úgyhogy kipróbáltuk mi is. Hát és itt azért a tengervíz az egy ilyen 30-31 fokos, sok minden nem frissít rajtunk, viszont itt ez egy ilyen 25 fokos volt itt ez a kis vízesésnek a víze, úgyhogy ez egy kicsit jobban felfrissített, mint a tengervíz, úgyhogy ez jól is esett nekünk nagyon. Itt van feljebb egy Namuang vízesésnek a 2-es számú verziója, amihez viszont már kell egy kicsikét mászni is felfele. Nekünk ugye nem volt ennyi időnk, de hogyha legközelebb visszatérünk ide, akkor oda is felmegyünk. Mindenképpen ott vannak ilyen természetes kis kátképződmények a hegyoldalban, amiben ugyanúgy belefolyik a víz, és abban is lehet egy kicsikét hűsölni, és onnan még talán a kilátás is sokkal szebb. Na, majd legközelebb azt is megnézzük. Mindegy, nekünk ez is egy nagyon-nagyon szuper volt, még életünkben nem fürödtünk vízesésben, úgyhogy ezt mindenképpen ajánljuk, hogyha Koh Samuin jártok, hogy ide gyertek el. Nem beszélve arról, hogy itt a belépő is, vagy hát nincs is belépő, ingyenes. Annál olcsóbb meg úgy sincs. A pancsikázást követően ismét beültünk a taxinkba, és robogtunk tovább a következő pontra. Közben azért itt nem raktam bele, de volt egy kis evés, ivás, kókuszivás, és utána robogtunk tovább a következőre, ami elméletileg a Nagy Buddha szobor és a környéke lesz. Meglátjuk, hogy hova visz minket ez a kis gizda. Hát igen, a Nagy Buddhához visz, kiderült közben. És hogyha megnézzük, gyönyörű szobrok, szép csöcsös nők, meg minden igazi ilyen nekem egy kicsit ilyen cirkuszi bazáros, az ott nem is tetszett, ami a vízben volt, viszont itt felfele pedig a Buddha szobor az viszont gyönyörű volt, hatalmas volt, egy lépcsőn kellett hozzá felmenni, és aranyszínű volt, állítólag aranyozott, szerintem az kétlen, inkább csak aranyfestékkel van, és egy ilyen kígyóval körbe rakott lépcsőn mentünk fel a Nagy Buddha szoborhoz, és onnan pedig még volt a tengerre egy gyönyörű kilátás, körbe ilyen kolompokkal vagy harangokkal, amit meg lehet kongatni. Hát itt is eljátszottunk egy fél órácskát, és elindultunk visszafelé, és akkor lettünk figyelmesek egy vadállatra. Lenéztünk, és ott volt egy kutya. Tette, hogy döglött. De hát nem tudott minket átverni. Mi magyarok vagyunk. Na, innen mentünk tovább, és még megnéztük ezt a 18 karú istennőt, és a környezetét, ami tök szép volt. Ez is ingyenes, szinte már furcsa volt, hogy ez is ingyenes. Mert ahol voltunk Bangkokban, ott szinte minden templomnál mindenhol kellett valamennyit fizetnünk, itt pedig igazából sehol. Úgyhogy ennek nagyon örültünk, nagyon szép volt,
lehetett halacskákat etetni, gyönyörű templomok voltak, úgyhogy ez is egy ilyen jó kis kiegészítő program a többi mellé, vagy a nagy Buddha szobor mellé. És íme itt van a 18 karú istennőnt, még nem számoltam meg a karját, hogy megvan-e mind, de fogjuk rá, megvan mind. Na, itt lehetett etetni a halacskákat, és itt van a tó közepén ez a kis szent templom. Itt pedig már délután 5 óra volt, úgyhogy elindultunk vissza a szállásunkra, mert hiába 30 kilométereket megyünk így egy-egy célpontok között, azért a forgalom elég lassú, rengeteg a robogós, rengeteg a hülye, és hiába váltottam ki én a nemzetközi jogosítványomat, láttam, hogy itt őrülten vezetnek az emberek, úgyhogy nem nagyon akartam kocsiba ülni, és jól is tettem, mert például itt, amikor jöttünk hazafele, a taxisba is belementek oldalról, úgyhogy ő visszament még helyszínelni utánunk, ahogy minket kirakott. Na, és közben le is ment a nap, úgyhogy hol menném megint máshova, mint újra enni valahova, az éjszakába, és mivel a múltkor nagyon tetszett ez a Nanatam nevű étterem, ezért úgy gondoltuk, hogy visszamegyünk újra, és most nem délután mentünk, hanem így este, volt egy fél órás sor, amit ki kellett várni, viszont a múltkor is annyira finom volt minden, hogy megérte kivárni, és néztem az étlapot, de igazából ugyanazt kértem, ezt az ananászos, garnélás sültrist, a tőncén pedig a zöldköri levest, ezekben nagyon beleszerettünk itt, úgyhogy nekünk ez bevált, újra ezt tettünk. Elérkeztünk a 4. naphoz, és itt reggel Tüncim az nagyot aludt, én pedig kimentem a napfelkeltét fotózni, videózni, és jól tettem, mert gyönyörű volt. Úgy gondoltuk, hogy így a 4. napon, mivel megint nagyon-nagyon nagyok voltak a hullámok, és nagyon szeles volt a part, ezért gondoltuk, hogy átmenjünk egy másik tengerpartra ismét, ami kicsikét csendesebb, egy öbölben van, és azt megnézzük. Így esett a választásunk a Silver Beachre, ami 6-7 kilométerre van tőlünk, és felültünk egy ilyen kis platós taxira, amit le lehet így inteni az utcán, és 100-ba tért, amilyen 1000-1200 forint elvisz minket, ahova akarunk, így a közelben, úgyhogy mi ezt ki is használtuk. Ezt a Silver Beach-et egyébként is meg akartam nézni, mert nagyon-nagyon szép fotókat láttam az interneten, meg videókat róla, és kíváncsiak voltunk, hogy milyen. Állítólag itt a szélén olyan kövek vannak, mint a Seychelles-szigeten, ilyen gyönyörű, ilyen szürkés kövek, szép a partja is, lehet snorkelezni, mert gyönyörű tiszta vize van, úgyhogy ez volt a mai programunk, hogy itt fogunk egy kicsikét lazulni és pihenni. Hát ez a part ez sokkal szebb, mint a Lamai Beach, és igazából közel van hozzá. Arról meg nem beszél, hogy a hullámok körülbelül fele akkorák, hiszen öbölben van egy kicsit védettebb területen, és ez egy kicsit visszafogja a hullámokat, és tényleg gyönyörű kövek vannak az öbölnek a szélén. Úgyhogy fogtunk egy árnyékos részt, és itt letelepettünk, és itt maradtunk egész nap. Hát ez volt eddig a kedvenc partunk itt Tájföldön.
És mivel közelgett az ebédidő, ezért egy sör kíséretében, mi más tudnánk enni, mint pad thait. Hát ez szerintem, hogyha nem ettem itt 20 adag pad thait, akkor egyet sem, de 20-at biztos, hogy ettem. Mindig garnélarákkal kértem, nekem az lett a legjobban, és ezzel a kis mogyoróval, meg lime-lével, ezzel nagyon finom volt. Itt egy kicsikét gyereknek éreztük magunkat itt a tengerparton, kizavartunk a hintából 2 kis gyereket, hogy ők ne játszanak, majd jövünk mi, és csináltunk itt egy pár fotót, videót, aztán visszaengedtük a kölköket. Na jó, nem voltak, senki nem volt, csak vicceltem, úgyhogy igazából szabad volt a hinta, ami furcsa volt. Az egész napos semmit tevés után, csak evés, ivás, napozás, fürdés után pedig indultunk vissza a szállásunkra, fogtunk egy gyönyörű taxit, nem volt nehéz, kint álltak a hiénák, és a séróbáró taxisunk elvitt minket haza, ami egy kicsikét ennél a felugrós taxinál, a platós taxinál azért egy kicsikét drágább, még az mondjuk ilyen 100-ba tért vitt minket vissza, vagy mondjuk maximum 200-ért, ez inkább ilyen 300 körül vitt minket vissza, de mivel itt már 4-en voltunk, itt így szétosztva, így is nagyon-nagyon olcsó volt. Visszaértünk a szállodánkba, lementünk a partra, hogy nyugtázzuk, hogy jól döntöttünk, hogy átmentünk a Silver Beachre. Hát láttuk, hogy a hullámok itt megint magasak voltak, úgyhogy nem csillapodott semmit a tenger, úgyhogy nagyon-nagyon jó döntés volt, hogy kipróbáltuk a Silver Beach-et. Ezt mindenkinek ajánlom, hogyha szar az idő, vagy ilyen nagyon szeles, vagy nagyon nagy hullámok vannak, akkor 1-2 öböllel arrébb kell menni, és akkor ott biztos, hogy jobb lesz. És akkor így este révén kezdjük meg a szénhidrát bevitelét, amit kezdjünk egy ilyen ice cream rollal, ami egy ilyen feltekert fagyi. Itt helyben csinálják tejszínből, friss gyümölcsből, mindenfajta gyümölcsből van. Én a passion fruitot szerettem, de itt a többiek pedig ilyen mangósat ettek. Az a lényeg, hogy itt ilyen spakrikkal széttrancsírozza a tejszínben és cukoroldatban, vagy ilyen cukorszirupban ezt a gyümölcsöt, és ahogy gyorsan fagy, ki van ide nyújtva, fel van vágva, fel tudja tekerni, belerakja egy pohárba egy kis tejszínhab rá, és nagyon-nagyon finom. Úgyhogy ilyet majdnem minden este ettünk. Úgyhogy ezt is ajánlom, hogy kóstoljátok meg, hogyha Szamoin jártak. Elérkeztünk a videónk végére, és mivel nagyon hosszú lett volna, ezért a következő második részben folytatjuk az 5. naptól. Kérlek, kövessetek minket és nézzétek tovább. Legyen szép napotok, sziasztok! Azt mondják, utaz, amíg tudsz, amíg bírsz, mert ez az egyetlen dolog, mibe fizetsz, és több jön vissza. Micsoda bölcsesség, nem lacafacázok, útnak indulok én. A batyúba baríton, ukulele, meg egy jó piuan. Hippi flashbe vagyok, nem sok holmim van. Felgyújtom a házam, mert a gond itt van, mert a gond itt van. Nem felejtem én el a napokat, új világban nyitok új kapukat. Stresszmentesen csak a parton ülni, és csöndben játszani ilyen pendolokat. Koszamui, a kómától kábultam, kóvágok és így a jó. A szívembe zárt alakok, Koszamui, és csak egy árva szempillantás alatt vége volt. De én a szívemben őrzöm az emléket.